Nos, akkor kezdjük el az élő pornót. Tapsoljanak meg! Ezt nevezem én. Szégyeld magad. Mit mondod neki? Hát igen. Ha jó volt vele, úgy. De kivel? Hát vele, persze, hogy jó volt. Úgy, mondd csak meg, mindenkinek, mondd meg, mekkora farka. Mondd meg. Én nem tudom mekkora, de azt tudom, hogy jól... Mi? Mit? Mondd csak ki. Jól elintézett engem, és baszd meg, te hülye kurva. Én vagyok a legjobb, nem te, úgyhogy engem akar. Na, megérted? Nem értem, te hülye kurva. Értsd már meg, hogy az én pasi, nem a tiéd. Ha biztos. Én nem azt mondom. Hát persze, hogy az enyém. Mert hülye kurva, ribanc. Jajban bassza, hogy meg, hogy ott vagy. Te vagy a barátnőm. Ha? Na, mondd már meg neki. Hát ez nem működött. Hát már nézd már arra a ribancra. Elveszi a pasimot. Nem vette el. De akkor miért? Mi a baj mostan velem akkor se? Nem értem. Nem érted, hogy engem akar? És én nem akarok téged. És nagy a farkam. Hát már biztos. Nekem olyan kicsi, hogy nem is éreztem. Hát, képzeld el, hogy 30 centi, és én le is mértem. Mi a bajod, te szuka? Mi a bajom? Ágyakap be, te hülye ribanc! Dögölj meg, ottan vagy! Én dögölj meg, te ribanc! Köszönöm, biztos úr, menjen szépen el, legyen szíves. Hát mondjatok valamit a szexről is, többet. Például, hogy csináltátok? Semmi. Hát engem megcsinált ujjal is, meg szájjal is. És milyen volt? Mondjad. Jó van, nem mondjad inkább, jó van, nem akarok hallani. Na nem mondom, olyan szépen nyált engem, hogy kinyáltam még a gecimet is, ami nincs. Szóval úgy élveztem, hogy ez a szuka nem élvezhette jobban. Na, biztos. Hát igen, képzeld is, Balázs, ha te is megcsinálod volna vele, akkor még te is ad menni a férfiakra. Jaj, de kínos vagy. Na, bocsi, de én nőkre vagyok. Na. Jaj, kurva, van megint félrebeszélsz, mindig. Hogy lehetsz ilyen pióca, te hülye, kurva? Én pióca, nézd már magadra, te sassó. Mi? Ez a én cicim, nem a tied. Na, kinek a nagyobb cicia van? Kinek a nagyobb cici? Mutassad meg! Balázs, én leszarlak. Jó van, akkor hozzunk be még egy playmate-et. Jó van, Balázs, de tudd, hogy... Nem tudom kimondani. Ez diszlexiás kurva, csömbbe legyél ma. Jó van, ennyi elég volt ma, mert hát ez a 2 ribancita nem fog kibékülni soha. Szóval látták, pornóapp nem volt, és kibékülni sem békültek, és a nagyfaszú Péter is az fekete izéjé marad, azt hiszem. Szóval annyi volt a mai Balázs Show-ból. Tisztelettel búcsúzok önökkel, jelentkeznek, önök is akarnak pornót.